hagyományos tévézés haldoklik, a streaming háború pedig egyre kiélezettebb. Videómban bemutatom a két legfontosabb piaci szereplő erősségeit és gyengeségeit. Térképen látható a két streaming szolgáltató térhódítása. A Netflix mostanra majdnem a világ összes országában jelen van. Az USA-ban egyedül van a porondon, hiszen ott ellenfele nem elérhető. Az HBO Go szintén számos országban jelen van, de főleg Kelet-Európában arat nagyobb sikert. Netflix érdekelődését nagyban köszönheti menő saját gyártású tartalmainak, amikkel egyre több Oscar jelölés zsebel be. Nagy gátat jelentett a feltörésben a túlnyomóan angol nyelvű repertoár, amit orvosoltak idegen nyelvű szinkronok és feliratok készítésével. Ugyanakkor a szolgáltató vonzza előfizetőit a már ismert alkotókkal való együttműködéssel. Az HBO Go-nak előnye rejlik a jóval kedvezőbb havi alapcsomagdíjban, ami áremelés után is csak 1890 forint. Emellett óriási előnyt jelent nekik az HBO-val való szimbiózisban működés, ami által elérhetőek a csatorna sikersorozatai, mint például a Csernobil is. A HBO Go legnagyobb hátrányát az offline tartalmak hiánya jelenti, ám a Netflix sem tökéletes, ragaszkodnak az elavult engedélyezési modellekhez, amelyek továbbra is azt gondolják, hogy a világot kontinensek választják el egymástól, és a különböző helyeken egyedi árakat kell fizetniük, és egyedi engedélyekkel kell rendelkezniük. Magyarországon a felmérés alapján többen fizetnek elő az HBO Go-ra, mint a Netflixre. Ez feltehetőleg kedvezőbb árának és felületen lévő magyar sorozatok sokszínűségének köszönhető. Befejezésként elmondható, hogy a Netflix és az HBO Go mellett egyre több versenyző száll be a streaming háborúba, ilyen például a Disney Plus is, ami egyre könnyebben emelkedik fel a piacon. Köszönöm a figyelmet, és remélem tetszett az előadás.